Most átmentünk Nyugat-Beirut egy részén, leginkább muszlimok lakta. Lehet a háttérben is hallani talán, olyan környéken is, ahol láthatólag erőteljes támogatottsággal bír például a Hezbollah. De valahogy élénkebb, sűrűbben rakott, magasabbak az épületek, nyűjtebbek, mármint hogy lelakottabbak, meg jobban megmaradt rajta a háború nyomai, meg minden, de hát ezt lehet tudni alapból egyébként, hogy Nyugat-Beirutot sokkal jobban megviselte a háború, és a háború alatt Nyugat-Beirutban élni sokkal rosszabb volt, mint Kelet-Beirutban. Kitaláltuk, hogy átmenjünk az örmény negyedbe. Úgy van, hogy mi Kelet-Beirutban lakunk, és szigorúan véve Beirut város, mint olyannak a keleti határa, az a Beirut folyó. Van itt egy folyó, és hazan átmész, akkor utána az örmény negyed jön, ami elvileg még bír ilyen-olyan örmény jegyekkel, de elég vegyes most már a lakossága, tehát vannak ott keresztények, síták, mindenféle emberek. És ahhoz, hogy oda elmenjünk, átjöttünk Ashrafiyya egy részén, ami egy keresztény negyed. Kicsit összezavaró név egyébként, mivel utána az alapján, amit olvastam, az derült ki, hogy Ashrafiyya egyrészt jelöl egy szektort a városon belül, amiből 12 darab van. Ezen kívül egy negyedet is jelöl, ami egy kisebb terület ezen a szektoron belül. És ezen kívül néha még szokták használni általánosságban is azt, hogy Ashrafiyya az egész keresztény negyedre Kelet-Beirutban. Akkor mögöttem van egy híd, meg a hegyek, azon fogunk átmenni az örmény negyedbe. Hát, ez a Beirut folyó. Ez itt már az örmény negyed, azt hiszem. De mindenféle emberek laknak már ide. Nem tudom, hogy a videón látszik, azért vannak itt örmény zászlók. Már vissza is jöttünk a túloldalról, az örmény negyedből, aminek egyébként az a neve, azt hiszem, hogy Burj Al Hammoud. És hát igen, tényleg sokfélek laktak ott, mert az első dolog, ami feltűnt, hogy egy örmény templom, meg egy hatalmas kereszt, ami felénk is van így a kábelek közé kifüggesztve, meg egy INRI felirat, ugye Jézus a zsidók királya. Utána is sétálgattunk, meg minden, és akkor ez csak látunk ilyen Hezbollah zászlókat, meg a Nasrallah Hezbollah vezetőjének a képét, de Judit még ott csinál képeket, meg minden, és aztán később bementünk egy boltba, és ott megkérdezte egy lánytól, hogy oké van, hogy azon a környéken csináljon képeket, meg sétálgassunk, és akkor a képekre azt mondta, hogy ne, így vagy nem nagyon, és a sétálgatásra is azt mondta, hogy nem tudom. De egyébként volt élet az utcán, meg nem tudom, sokféle ember volt. Ott az volt a vicces, hogy mikor kimentünk egy nagyobb útra, ott volt egy ilyen vintage autóból, tehát ilyen nagyon régi, nem tudom, ilyen 40-es éve, 30-es, 40-es évek autójai árulták ott valamiért ezen a környéken. Meg igen, a hídon, amin át kell menni meg vissza, és ott nem nagyon van semmilyen módozat arra, hogy gyalogosként funkcionálj, úgyhogy az félig patkán, félig meg az út szélén kell menni, és elég félelmetes, mert valamikor szerintem ilyen 150-nel húznak el melletted. Jól 100-zal. Amikor mentünk a sűrűbben lakott részeken, tehát nem azért nagy utakon, akkor az utcán egy csomó kisgyerek rohangált, és az egyik jó szórakozásuk az volt, hogy petárdát nem annyira dobáltak, hanem lerakták a föld az út közepére, és akkor ott robbangatták. Fülsüketítő élmény volt. Még szintén a kisgyerekeknél azt láttuk, hogy sokuknak ilyen játék kisalkájuk, meg játékpisztolyuk, meg játékgépfegyverük volt, és ezzel lövöldöztek egymásra, meg ilyet játszottak, ilyen háborúsat, ami kicsit szomorú.